Báthory István. A fejedelem. János Zsigmond a Speyeri egyezményben végleg lemondott a magyar királyi címről, de megtarthatta Erdélyt magának és utódainak. Kólikától szenvedett, egyre többet betegeskedett, de így is váratlanul érte környezetét, amikor 1571-ben elhunyt. Mivel utód nélkül halt meg, az egyezmény szerint Erdély a Habsburg király Miksa uralma alá került volna. Miksa saját emberét, Bekes Gáspárt jelölte az erdélyi trónra vajdaként, de a szabad fejedelem választás jogához ragaszkodó rendek egyhangulag Báthory Istvánra szavaztak Gyulafehérváron 1571. május 25-én. Bekes, amint érzékelte, hogy alul fog maradni, elmenekült az országgyűlésről. Erdély a szultán fennhatósága alatt állt, ezért Báthory letette a hűségesküt a töröknek, ám titokban hűségéről biztosította Miksát is, és ezért használta a fejedelmi helyett a vajdai címet. A Habsburg uralkodó egyáltalán nem örült annak, hogy Báthory került hatalomra, de nem tudott mit tenni, nem akart háborúba bonyolódni a törökkel. Ugyanakkor továbbra is támogatta Bekes Gáspárt, aki Fogarasvárában ellenudvart rendezett be. Amikor Bekes fegyverkezni kezdett, akkor Báthory azonnal támadást indított ellene. Elfoglalta tőle Enyedet és Alvincet, majd Fogaras ellen vonult. Bekes ismét a menekülést választotta. Az ostromlott várból az éj leple alatt tűnt el, és meg sem állt Bécsig. Mire uralkodó lett Báthory István, már pontos elképzelései voltak arról, hogy milyen az eszményi fejedelem, és ennek mindenáron meg akart felelni. Noha súlyos egészségügyi problémákkal küzdött, első akart lenni a harcban és a kormányzati munkában. Úgy vélte, sosem lankadhat, rendszeresen éjszakába nyúlóan dolgozott. Tanult emberekkel vette magát körbe, bizalmasai közül többen is a Pádovai Egyetemen végeztek. Küldetéstudata mély hittel párosult, ugyanakkor vallási toleranciával is. Fejedelemként a korábbi adományok fölülvizsgálásával, a kereskedelem és bányászat felvirágoztatásával, új árszabás bevezetésével szervezte át a gazdasági életet. Megerősítette a katonai védővonalat, elrendelte Várad erődítését. Az oktatás fellendítésére behívta a jezsuitákat, és kollégiumot alapított Kolozsváron, amit aztán akadémiai rangra emelt. Humanista műveltségét bizonyítja, hogy ő maga is kiváló stílusú leveleket írt, továbbá saját szobájában tartott hangszerén, a virginálon, a zongora elődjén kiválóan játszott. Időközben megüresedett a lengyel trón, amit többek között Báthory és Miksa is magáénak akart. Ezért a Habsburg uralkodó, hogy gyengítse az erdélyi fejedelmet, ismét Báthory ellen küldte Bekes Gáspárt. Azonban a császár hűtrón követelőt a fejedelem a Kerelő Szentpáli csatában legyőzte, és több hívét kegyetlenül kivégeztette. Bekes a csata korai szakaszában, immár harmadik alkalommal ismét elmenekült. Ugyan megválasztásakor Báthory a Habsburgok vajdájának nevezte magát, ekkor azonban olyan törvényt hozatott, amely szerint a magyar királynak semmilyen törvénykezési joga sincs Erdélyben. Megszilárdította maga és Erdély helyzetét. Hamarosan, hivatalosan is fejedelemnek nevezte magát.